Piroska Katalin, Hanyec Róbert, Kovács Enikő, Szőke Kavinszky András, Fábián Enikő, Molnár Júlia, Dobos Imre, Firtos Edith, Németi Emese, Tóth Tünde, Szotyori József, Júdás asszonya, 41. rész. Lányok, menjetek a konyhába és hozzatok egy pohár cukros vizet, gyorsan! Szálamon, segíts! Az az ember meg akarja ölni a nénikémet. Tessék, meg akarja ölni. Gloria! Gloria! Mi a baj? Isten! Gloria! Mi van Jaj, veled? Gloria, mi történt vele? Mit gondoltál? Megmosakodsz, és aztán mehetsz is haza? Inkább megöllek Altagracia. De innen nem szöksz meg. Erre semmi szükség. Nem vágyom arra, hogy meztelenül futkározzak a hegyen. Nem látod, hogy csak mosakszom? Hoztam törülközőt. Tessék. Vége a fürdőzésnek, fordulj meg! Azt mondtam, hogy vége! Ebben a házban már fürdeni sem lehet nyugodtan. Sajnálom, ez nem kiutazás. Azt mondtam, vége a fürdőzésnek és kész. Gyerünk, ki onnan! Nyugalom. Hogy érzed magad? Jól vagy? Tudom, hogy nem hiszel nekem, de esküszöm, hogy láttam Altagraciát. Egy férfival, aki fegyvert fogott rá. Elhiszem, én tényleg hiszek neked, Gloria, de most az a legfontosabb, hogy megnyugodj. Higgadj le egy kicsit, és talán igyál még egy korty vizet. Nem kérek. A nénikém veszélyben van. Az az ember meg akarja ölni őt. Értem, de el kellene mondanod, hogy ki az, aki meg akarja ölni, és hogy hol láttad őket. Nem tudom. Nem láttam az arcát. És a helyet sem ismerem. Nem láttam még soha. Főnök! A volt felesége ruháit hoztam neki, ha megengedi. Tessék, ezt vedd fel. Van saját ruhám. Tita elvitte a ruhádat, hogy kimossa. Gondolom, nem akarsz koszosan menni a végső ítéletedre. Úgyhogy vedd fel ezt az átkozott ruhát.
Nézd, Gloria, te most nem vagy jól. Altagracia keresése nagyon megviselt. Miért nem hagyod inkább, hogy én keressem meg? Nem, ez az én felelősségem, és a barátnőim segítenek. Igaz, Salomon. Már meséltem Huakának, hogy az Egyesült Államokban médiumokat használnak, hogy megtalálják az elrabolt embereket. Glóriának sikerülhet megtalálni Altagraciát. Figyelj, Gloria. Én hiszek neked. És esküszöm, hogy minden tőlem telhetőt megteszek, hogy segítsek. De most csak azt akarom, hogy pihenj. De nem tudok. Az ügyvédnő mindjárt itt lesz, beszélnem kell vele. Jól van, hogyha megérkezik, akkor szólok, hogy beszélj vele, de most tényleg azt szeretném, ha felmennél, és pihennél egy kicsit, kérlek. Menj! Már rég megtanultam járni, úgyhogy Hazudj semmi már! szükség arra, hogy lögdös. Hallgass, nem vagyok vevő a humorodra. Gyerünk, ülj le ide. Azt mondtam, ülj le! Tita, készíts neki valami harapnivalót. Jaj, főnök, vigyázzon! Ne kötözze meg olyan szorosan szegényt! Mi van? Talán váratlanul lelkiismeretfurdalásod támadt. Kötöz csak meg! Nem érdekel. Csinálj csak, amit akarsz. De gyorsan, hogy legyen már egyszer vége. Megöl a bizonytalanság, ugye? Ha? Hogy nem tudod, mit fogok veled művelni. Hogy fogalmat sincs, miért hoztalak ide, igaz? Ha? Mit művelsz, te mocskos disznó? Soha többé ne érj hozzám! Hagyj békén! Hívd ide a rendőrséget, és legyen vége! Nem lehet. Nem lehet, Altagracia. Az enyém vagy. És azt teszek veled, amit csak akarok. Mami, legyünk őszinték, jó? Egy olyan szép, okos, vonzó és menő pasi, mint Pancho. Soha nem fog egy olyan lányra felfigyelni, mint amilyen Miért én nem, vagyok. Cordy? Miért nem? Dehogy nem, édesem. Nézd, minden egyes nőben van valami elbűvölő, még benned is van, Cordy, drágám. Tehát, ha ez a Pancho nem vesz észre téged, akkor az az ő baja. Majd valaki más felfigyel rád. Hidd el nekem, édesem, de jól van. Most már ne sírj. Töröld le a könnyeidet. Nem érdekel meg, hogy sírj. Sikerült végre megkötöznöd? Vagy több időre van szükséged? Tita! Készíts neki valami ennivalót. És ha végzett, akkor zár be megint. Most nem akarok meglepetést. Világos? Igen, főnök. Ahogy parancsolja. Elnézést. Jobban teszed, ha eszel. Mert lehet, hogy ez lesz az utolsó lehetőséged. Örvendek, Gloria leáll. Carmen Rosaura Guerrero. Gloria, már tájékoztattam az ügyvédnőt a helyzetről, és annak ellenére, hogy ez az ügy elég nehéz, ő mindent el fog követni, annak érdekében, hogy segítsen. Nos, Weissman úr nem is mondta, hogy ilyen fiatal felesége van. Gondolom ifjú házasok. Nem vagyok férnél, nem vagyunk házasok, csak barátok vagyunk. Tényleg? Bocsánat, én azt hittem, na mindegy, bárki tévedhet, nem igaz? Igen. Akárhogy is, szép pár lennének, bocsássanak meg még egyszer. Szóval ez Marcos volt feleségének a ruhája. Igen, asszonyom. És mikor váltak el? Talán 10 éve. Még egy kis gyerekük is volt. Mindig elhozták ide a tanyára. Gondolom, a gyerek most az anyjával él. Kérdezhetek valamit? Te tudod, hogy Marcos miért hozott ide? Minek hozott ide?
Nyugodtan elárulhatod. Nem lesz semmi bajod, Tita. Ha Marcos ezért elbocsát, akkor majd én alkalmazlak. A borászat a családom tulajdona. Elég. Hiszen tudom én jól, hogy maga nagyon gazdag nő. De Marcos valósággal megőrült, amióta meghalt a... Ki? Beszélj, Tita. Ki halt meg és mikor? Jól van, most már ne aggódjanak, rajta vagyok ezen a Júdás asszonya ügyön. De mielőtt bármiben is megállapodnánk, el kell mondanom valamit. Kérem, ügyvédnő, a honorárium miatt nem kell aggódnia. Nem, természetesen nem erről van szó. Csak tudniuk kell, hogy én az újságíró Marcos Roja Paul felesége voltam. Mi az? Mi a baj, édesem? Mi van önnel, Gloria? Istenem, nem. Marcos. Hogyan? A férfi, aki fogva tartja Altagraciát, az Marcos. Az anyjáról van szó, igaz? Azt akartad mondani, hogy Marcos azóta viselkedik így, mióta meghalt az anyja. Így van? Igen, persze. Meghalt a gazdám anyja. Az az asszony nagyon beteg volt, tudja? Hát igen. Egy családtag halála mindig megrázó, főleg, ha egy anyáról van szó. Ez a fájdalom nem enyhül. Marcos és a testvérei valósággal imádták az anyjukat. Hogy Marcos és a testvérei? Nem tudtam, hogy Marcosnak volt még egy testvére. Azon kívül, aki itt él. Jaj, asszonyom, nem akarok erről beszélni, mert ha jön Marcos úr, olyan botrányt fog csapni, ki fog rúgni miatta. Na tessék, Marcos úr megint itt hagyta az autó kulcsait. Szóval ott tartják a kocsi kulcsait. Ma este elszököm innen. De Gloria, nagyon kérlek, mégis mit akartál ezzel mondani? Marcosnak semmi köze az egész. A rendőrség világosan megmondta, hogy Altagracia megszökött. Na és különben is, minek akarná az ember fogva tartani őt? Jaj, Salomon, ne foglalkozz ezzel. Nem kell tovább bonyolítani a dolgokat. De Gloria, tényleg azt hiszi, hogy Marcos tartja fogva Altagraciát? Nézze, ügyvédnő, hagyjuk ennyiben, jó? Ez olyan, mint egy megérzés. Ne is törődjön vele. Nem. Weissman úr, bocsásson meg azért, amit mondani fogok, de jogosan teszem. Én Marcos felesége voltam, és jól ismerem. Tudom, hogy képes elrabolni Altagraciát. Sőt, még megölni is, ha a fejébe veszi. Nézze, Ricarda asszony. Ha a Cordéliáról van szó, akkor... Pancho, most nem Ricarda beszél hozzád, hanem egy kétségbeesett anya, aki mindenre képes a lányáért. Az én Cordinnak, az én kis apácámnak soha nem voltak igazi barátai. És az a kevés is, aki volt neki, nem értékelte igazán. Aj, Pancho, a lányom még egyetlen fiúval sem járt, és már nem tudom, mihez kezdjek vele. És mit vár tőlem? Mit tegyek, Ricarda asszony? Nézze, én tudom, hogy... tetszem Cordéliának, de esküszöm, hogy soha nem tettem semmit, hogy belém szeressen. Sőt, én valójában alig álltam szóba vele, és különben is... Tudom, Pancho, de a lányom szerelmes beléd, és ha egy nő fülig szerelmes, senkire sem hallgat, csak a szívére. Mondd csak, miért nem hívod el egyik este egy randira? Na de... Ricarda asszony, ez nem lenne helyes, mert Cordelia elkezdene reménykedni, és nagyon szenvedne, mert ugyebár én nem járhatok majd vele. Nem játszhatok az érzelmeivel, nem tehetek ilyet. Én becsületes vagyok. Pancho, egy kétségbeesett anya kéri ezt tőled. Nézd rám, Pancho. Megalázkodom előtted, Pancho, megalázkodom, érted? Mondd csak, mibe kerül neked egy este vele? Egyetlen este. Hadd legyen egyszer ő is boldog. Kérlek szépen, tedd meg ezt a szívességet nekem. Kérlek.
Akármennyire jó ügyvéd a jelenlevő hölgy, szerintem nem tanácsos, hogy Marcos Roja volt felesége védje Altagracia nénikémet. Gloria, nem Marcos ellen fogunk pereskedni, hanem Altagraciát kell megvédenünk, hiszen ő ártatlan. Ügyvédnő, bocsásson meg, de én egyetértek Glóriával. Ide hívtam önt, mert egy barátom ajánlotta, de tényleg nem tudtam, hogy önnek köze van ahhoz az újságíróhoz. Higgy el, az az igazság, Weissman hogy... úr, kérem. Már mondtam, hogy nagyon jól ismerem Marcost és az ügy részleteit is. Ez nagy előny egy ügyvéd számára. Ha már itt vagyok, szeretném, ha lehetőséget adnának, hogy bebizonyítsam, igenis meg tudom védeni Altagraciát. Jól van, átgondoljuk ezt az egészet, és majd értesítjük, hogy hogyan döntöttünk. Na jó, már jön is. Jön az én kis apácám. Készülj, jön Cordy. Figyelj, Pancho, nagyon kérlek, egy szót se szólj erről senkinek, tudod? Címszár a szádon, rendben. Én majd mindent elrendezek, mindent elintézek, rendben. Már itt is van. Anyu, miért kérted, hogy hozzak kávét, ha már úgyis ittál egyet? Mert úgy szeretem, ahogy te készíted, édesem, de most el kell rohannom, mert Salomon hívott. Hé, és a kávé? Cordelia! Nagyon kellemes volt a mai piknik, ugye? Mondd csak, mi lenne, ha ma este megünnepelnénk a névnapomat kettesben? De és én? Ma este? Együtt? Jó Istenem! Gloria, csak azt akarom mondani, hogy tudom, mit érzel, és ezentúl jobban odafigyelek majd a megérzéseidre, vagy látomásaidra, vagy tudom is én, hogy hívják. Nézd, Salomon, erre semmi szüksége. Mondtam már neked, hogy felejtsd el, semmi értelme. Nem fogom elfelejteni, mert ami téged aggaszt, az engem is. És ha tényleg azt hiszed, hogy Marcosnál van Altagracia, akkor holnap elmegyünk és megkeressük. Jó, köszönöm. De kérlek, ne gyere közelebb, mert meghalok csak, hogy megcsókolhassalak. De nem lehet. A barátok néha megpuszilják egymást. Na jól van. Ne neves, ne erőltessük, nem kell magyarázkodni. A fenébe, nincs csak ki van itt. Hogy mennek a dolgok, Marcos? Mit csinálsz itt? Tudtál arról, hogy Altagracia megszökött? Vajon miért menekül? Valóban? Ez komoly? Ezt nem értem. Na de mikor ment el, és egyáltalán miért? Úgy tűnik, hogy megfenyegette, és megtámadta a rendőröket, akik felügyeltek rá. És hát megszökött. Látod, én előre tudtam, mondtam neked. Megmondtam, hogy ez a nő veszélyes. Én figyelmeztettelek, hogy valami ilyesmi fog történni. Ernesto, azért hívtalak, mert szeretném, ha a saját füleddel hallanád Sagrariótól, hogy nem megy el innen addig, amíg meg nem találjuk a pénzt, ami minket illet. Igaz, Sagrario? Ez igaz, bácsikám. Nem fogom átadni egykönnyen Glóriának. Sagrario édesem, mégis hol élsz te? Hát nem fogod fel, hogy mindannyian veszélyben vagyunk? De bácsikám, miért mondod ezt? Talán megtudtál valamit? Édesem, esküszöm, néha nem értelek. Tényleg, nem veszed észre, hogy mi folyik itt? Bonaventurát is megölték, és csak annyi volt a bűne, hogy felolvasta a végrendeletet. Figyeljetek rám. Szerintem az lenne a legjobb, ha mielőbb elmennénk innen. Barátom, de hát hogy engedhetted, hogy csak úgy megszökjön? Ki tudja, hogy ez az elvetemült gyilkos most a világ melyik részén bujkál?
Te és az embereid nem vagytok jók semmire, Calixto. Hát igazad volt, Marcos, ez a nő egy bestia. De hamarosan meg lesz, már nyomon vagyunk. Már feltettük a fényképét az internetre. Benne van az újságokban. Nyilvános körözést adtunk ki ellene. Gyorsan kell cselekedned, Calixto. Már mondtam neked, ez a nő veszélyes. Hatalmas jutalmat fogunk kitűzni a fejére. Hát, ha beköpi valaki, hogy hol bujkál. És akkor mi azt mondtuk, hogy megnézzük, mit akar a mi gazdánk. Mert ki tudja, talán váltságdíjat akar kérni. Ugyanis annak az asszonynak bizony sok pénze van. Jól van, én tudom, mi érdekel benneteket. A pénz, de ne aggódjatok. Megegyeztünk. Jól meg lesznek fizetve. Ahogy akarja, uram. Nem kevesebb, mint 5 halott van. 5 halott. 5 embert megöltek azért az átkozott pénzért. Higgyétek el nekem, az lesz a legjobb, ha elmegyünk egy kis időre. Hogy egy kis időre, Ernesto? Úgy, hogy szerintem legalább 1,5 évet kell várni arra, hogy Salomon szétossza az örökséget az örökösök között. Addig tart a szerződés, a megállapodás, amit aláírt. És akkor Sagrario foghatja a részét, és Gloria is a sajátját. Ernesto, tévedésben vagy. Gloria és a társai intelligensebbek, mint gondolnád. Bármire képesek, hogy megszerezzék az egészet, de mi nem fogjuk ezt hagyni, igaz, Sagrario? Nem. Persze, hogy nem. Bár azt be kell vallanom, hogy szerintem a gyilkos nem más, mint Marina. Elég kedvesen. Miféle hülyeségeket beszélsz itt össze-vissza? Sagrario, Altagracia az és kész. Ő nem fog semmit tenni Gloriával, mert persze az unokahuga. Ezért majd mi foglalkozunk veled. Nem megyünk el innen, és megvédünk téged bármitől és bárkitől. Akkor én most megyek. Marcos? Mi van, már nem kiabálsz és gúnyolod? Azt hittem, ha elmondom, hogy Altagracia megszökött. Másképp reagálsz majd. Jól van. Azt teszem, amit tanácsoltál nekem. Pihenek. Na és hol? A testvérem birtokban. Na és hol van az a birtok? Csak azért kérdem, ha esetleg később meglátogatnálak. Nem is tudom, az a hely nagyon messze van. Nagyon. Bonyolult lenne most elmagyarázni, hogy merre van. De ha akarod, egyszer elviszlek. Nem, magyarázd csak el, magyarázd el. Nyugi, ismerem jól a vidéket. Csak úgy megközelítőleg merre van. Oda fogok találni. Jól van, rendben. Szóval úgy 2 órányira van innen. A várostól északra. Ez a tébolyult Marcos miért veszekszik állandóan azzal a... Simonnal, az öccsével. De miért vitatkoznak? Miattam, igaz? Nem árulhatom el neki, hogy Sebastián atya is Marcos úr testvére volt. Mi van, Tita? Miért hallgattál el? Félsz tőle? Megfenyegetett téged, igaz? Erről van szó, Nem tudok semmit, asszonyom, nem tudok semmit! Ez hazugság, Tita. 20 évvel ezelőtt Marcos miatt kerültem börtönbe, most meg itt tart fogva. Mondd meg miért! Mi a baj? Mi történt, Gloria? Hogy mi történt? Láttam valakit az erkélyen járkálni, mint valami árnyék. Rejtegetsz valakit ebben a szobában? Nem, anya. Hogy gondolhatod, hogy idehozok egy férfit? Nem, mintha rosszat feltételeznék rólad, édesem, de másokról igen. Csak azt mondtam, amit láttam. Itt nyitott szemmel kell járni. Jól van. Gyere. Nézd ki. Nincs itt senki, anya. És nincs miért aggódnod, mert sem Salomon, sem más nem érdekel. Jól van, rendben van. Azért jöttem, mert lent van Chiquita, és beszélni akar velünk.
Jaj, anya, most semmi kedvem balhékhoz. Miért nem beszélsz te vele? Aztán elmondod, mit akar. Kérlek szépen, anya, Glória, Cilli. jól van, de zárd be jól az ajtót. Tudod, hogy nagyon sok szélhámos tekereg itt a pénz miatt. Vagy az ördög tudja, hogy még miért. Vajon Salomon volt? Nem. Nem hiszem, hogy Salomon képes titokban bejönni a szobába. Könyörgöm, segíts megszökni, Tita. Nem akarok más, csak elmenni. Ahogy Marcos bánik velem, az kegyetlenség. Ez már igaz. Senki sem érdemli meg, hogy így bánjanak vele. Kérlek, Tita, segíts innen elmenni. Marcos gyűlöl engem, és abban leli örömét, hogy szenvedni lát. Csak te segíthetsz. Mindössze annyit kérek tőled, hogy este, ha mindenki elaludt, hagyd nyitva az ajtót, egyszerűen beülök a kocsiba, és örökre eltűnök innen. Jaj, nem, kisasszony, én ezt nem tehetem. Marcos úr meg is ölne ezért. Nem, nagyon félek tőle. Tita, kérlek, segíts, mielőtt valami szörnyűség történik. Szenvedek. Utál engem, valósággal gyűlöl. Ugye nem akarsz engem így látni? Persze, hogy nem. Szóval segítesz? Hát jó! Ne félj semmitől, neked nem eshet bántódásod. Légy egészen nyugodt, jó? Jaj! Úgy tudom, hogy Marina egyik napról a másikra tűnt el. Sürgősen el kellett utaznia. Nem szeretnék bizalmatlan vagy rossz májú lenni, de nem azért ment el, hogy találkozzon a testvérével és bűntársával. Altagraciával? Nem tudom. Erre sajnos nem tudok válaszolni. Pedig tudnod kéne, Salomon, mert ezek ketten tönkre akarnak tenni minket. Az egyik elment, a másik megszökött. Csak annyit tudok mondani, hogy legyetek óvatosak. De amúgy furcsának találom, hogy ilyenkor itt vagytok ti ketten. Csak Csikitát kísértük el, mert javaslatot akar tenni annak a ravasz kamionosnak, hogy is hívják, na meg Laurának. Megtudhatnám, mi az a javaslat? Azt hiszem, a dolgok így is eléggé bonyolultak, talán nem kellene még jobban összezavarni mindent. Miről van szó, Ludovico? Női dolgok. Úgy tűnik, hogy nagyon aggódnak, és Csikitán mondani akar valamit, hogy kicsit tompítson a helyzeten. Emlékszel még azokra a szép napokra, Huaca? Amikor mi voltunk Káróra legszebb lányai? Hát igen, csak a szépre emlékezem. Ebben egyformák vagyunk, de most nincs időm arra, hogy nosztalgiázzunk. Csikita, miért hívtál ide? Nem vagyok jó hangulatban. Örülnék, ha tiszteletben tartanád a gyászomat. Háj, kérlek, Laura! Most tedd félre a szomorúságot. Csikita biztos azért hívott minket, hogy meghallgassuk Madonna új lemezét. Vagy talán előkerült Altagracia, és én nem tudok róla. Már megint össze-vissza beszélsz. Kérlek, légy egy kicsit türelmesebb. Igen, ülj le, kérlek. Igyál egy kis teját. Csikita mindjárt megmondja, hogy miért hívott ide minket. De nekem úgy tűnik, még nincs itt mindenki. Például hiányzik Marina, és természetesen Altagracia. Szerintem már így is elegen vagyunk. Na beszéljünk már ki, mit akarsz, mert a türelmemet már nagyon régen elveszítettem. Nos, mit akarsz mondani? Köszönöm, Tita. Azt hittem, nem mered megtenni. Így. Marcos úr biztos meg fog ölni, mert megbízott bennem. De nem hagyhattam, hogy így bánjon magával, bármit is tett. Én nem vagyok gyilkos, Tita. Az emberek hazugságokat hordanak össze rólam. Az az őrült gazdád is. Most menj aludni, és ne aggódj, mert soha senkinek nem mondom el, hogy mit tettél értem. De egy nap meg fogom hálálni. Végre kijutok erről a borzalmas helyről. Most, hogy Marcos nincs itt. Eljött az idő.
Ti egyenes és józan gondolkodású nők vagytok, ezért hívtalak ide egy kis csevejre. Ugye ti is úgy látjátok, hogy Juan Vicente del Toro végrendelete igazságtalan és önkényes? Igazságtalan, az már biztos, ebben egyetértek vele, Chiquita, de az a másik szó, az az önkényes, azt nem tudom, mert fogalmam sincs arról, hogy mit jelent valójában. Jaj, Ricarda, azt akarom mondani, hogy olyan egyességre kellene jutnunk, amely számunkra is sokkal kedvezőbb. Ezt már megérted? Persze. Igen, És szerinted mégis hogy lenne igazságos? Ne is mondd, kitalálom. Azt akarod, hogy Gloria mondjon le az örökségről, amit a nagyapja ráhagyott? Nem, Huáka, egyáltalán, ugyan már nem azt mondtam, hogy a lányodnak le kell mondania. Ellenkezőleg azt hiszem, hogy inkább egy közös megoldásra kell jutnunk, hogy végre megszabaduljunk ettől a szörnyetektől, akit úgy hívnak, hogy Júdás. Aj, Chiquita, ne is említsd, kérlek, mert mindjárt megjelenik itt a zsinórjával, hogy megfojtson mindannyiunkat. De figyelj, Chiquita, én nem is értem, miért hívtál meg erre a bulira, hiszen sem a lányom, sem én nem vagyunk del Torrók. Szóval, jobb, ha én most hazamegyek, de előbb átveszem a csekkemet, mert ma fizetésnap van, édesem. Na hallgass és figyelj! Ez nagyon komoly dolog, Ricarda! Chiquita, nem dönthetek Sagrario helyett. Amit te kérsz, az bődületes hülyeség. Szerintem a rendőrség dolga, hogy elfogja a gyilkost. Az örökségnek semmi köze ehhez. De igenis, van köze hozzá, mert az örökség miatt halnak meg emberek. Persze szerintem sem megoldás az, hogy azt valljuk, aki bírja, marja. Ezt a fényképet már láttam. Igen. Ez lehet ennek a szerencsétlennek az anyja. De van itt egy másik fénykép is. Véget akarunk vetni a gyilkosságoknak. Csak vigyázni akarunk a gyerekeinkre és a családunkra. Így van. Ebben tökéletesen egyetértek veled, Chiquita. De ezért foglalkozik az üggyel a rendőrség, nem igaz? De csillapítanunk kell annak a gyilkosnak a szomját. Teljesen egyetértek, mindenkinek joga van élvezni az életet, nem csak az örökösöknek, nem igaz? Én valójában soha nem értettem egyet azzal, hogy a pénzt a lányom örökölje, de hát már nagykorú, nem? Majd eldönti, mit akar. Kétségbeesett megoldásokat keresünk, hogy véget érjenek a gyilkosságok. Ez élet-halál kérdése. Na hát, épp ő beszél. Ez az ember hihetetlen. És neked, Laura, mi a véleményed? Én nem értek egyet. Sagrario nem fog lemondani az örökségről. Világos? Világos. Elnézést kérek a viselkedésért, csak hát Laura szívén viseli Sagrario ügyét. Igen, Ernesto. Igen, hát persze. Azt védi, amit tőlem lopott el. Igen, tőlem az a vén diktátor. Én csak azt szeretném, hogy mindenki hagyja békén a lányomat. Nincs több mondani valóm. Elnézést. Ma este úgyis elmegyek innen. Csak úgy állíthatsz meg, ha megölsz. Hová akarsz menni? Halljam, hová igyekszel? Ide figyelj! Altagracia, ezt a házat csak koporsóban hagyhatod el. Nincs más választásod, megértetted? Miért nem zárjuk le végre ezt az ügyet? Meg akarsz ölni? Tedd azt! Legyen vége egyszer s mindenkorra! Tudod mit? Ez nem is olyan rossz ötlet. Most azonnal végzek veled. Legalább nem vesztegetem tovább az időmet. Szóval szerintem az a megoldás, hogy beszéljünk egyenesen a két örökössel, Sagrarióval és Glóriával. Ennyi. Elnézést. De Chiquita! Na de Chiquita, akkor most mi legyen? Ludo, tulajdonképpen miért hívott ide? Ludo, csak nem Júdás asszony állított csapdát nekünk? Mindannyian idegesek vagyunk Júdás asszonyának fenyegetései miatt. Nekem Joaquina a leggyanúsabb. Neki indítéka van, mert természetesen védeni akarja a lánya örökségét, hiszen ez világos.
Jól van. De akkor sem értem, engem miért hívott erre az összejövetelre, Csikita? Miért? Ludo, talán azért, hogy belekeverje minket. Ludo, szerintem az lenne a legjobb, ha hazakísérnél, mert ez a mai este, Ludo, nagyon sötét és félelmetes. Szerencsétlen! Egy nap megfizetsz mindenért, amit velem művelsz. Egész életemben üldöztél, csapdát állítottál, és ítélkeztél felettem. Mit gondolsz, ki vagy te? Isten! Laura? Te vagy az? Azt akarod, hogy én mondjam meg, hogy miért tartasz itt fogva, te szemétláda? Mert az én szenvedésem árán akarod visszaszerezni a hírneved. Újra a köztudatba akarsz kerülni, hogy mindenki lásson, felismerjen, hogy dicsérjenek, milyen jó újságíró vagy, mert újra elkaptad Altagracia del Torot. Nem érdekel. Gondolj, amit csak akarsz. De hadd mondjam meg, hogy nem a hírnévért és a népszerűségért teszem. Most végre megfizetsz a bűnödért. A véreddel fogsz fizetni érte. Ébredj fel, Roha Paul. Te már soha nem lehetsz ennek a történetnek a főszereplője. És tudod miért? Mert a te időd végleg lejárt. Tessék, nézd magadra! Egy igazi vesztes vagy, akit senki sem szeret. Egy senki vagy, egy nulla. Vedd tudomásul, ennyi vagy! Mert aki ilyet tesz, mint te, az egy jelentéktelen gyáva alak! Laura, ez nagyon rossz vicc. Légy szíves, kapcsold fel a villanyt. Csak nem Gloria. Nem, Sagrario. Segítség! Segítség! Ernesto, bácsikám! Mi történt? Édesem, Sagrario, ki bántott? Hadd nézz el, mi történt? Jól vagy? Ki tette ezt? Mi történt? Ernesto, Mi segíts! történt? Mi az? Mi történt, Sagrario? Édesem, mi történt? Kérlek, mondd már el, hogy ki tette ezt veled. Júdás asszonya! Mi? Júdás asszonya? Nagyon jól tudod. Azért vallottam bűnösnek magam, mert kényszerítettek. Ott voltál. Nem érdemeltem meg a börtönt. És egész hátralévő életem sem lesz elég, hogy megfizess az igazságtalanságért, amit ellenem elkövettél. Számomra csak akkor kezdődött az élet, és te egy csapásra tönkretetted az álmaimat. Férjhez akartam menni, és biztos, hogy boldog lettem volna. De te elítéltél! Amíg te hírnévre tettél szert, addig én mindent elveszítettem. És most már nem érzek mást irántad, csak engesztelhetetlen gyűlöletet. Én is gyűlöllek, Altagracia. Elloptad az életemet. Elvettél tőlem két csodálatos embert. A testvéremet és az anyámat. Teljes szívemből gyűlöllek. Gyűlöllek, Altagracia.
Ebben egyformák vagyunk. Júdás asszonya volt. De hát, biztos vagy ebben? Láttad az arcát, vagy mondott valamit? Azért mondja, mert látta. Ki más lehetett volna? Világos, Altagracia az. Nem, az én nénikém nem gyilkos, nem tenne ilyet. De hiszen Altagracia nincs is itt. Micsoda dolog az, hogy mindent rákentek. Talán az unokatestvéreit tréfálja az Jól egész. van, de szerintem inkább magyarázza meg Sagrario. Mondja el, mi történt. Az a nő nagyon erőszakos. Megkötözött, gyötört és meg akart ölni. Nyugodj. Biztos vagyok benne, hogy ő Jól volt. Altagracia volt. Jól van, életem. Most már semmi baj. Megkeresem azt a szerencsétlent, bárhol is legyen, és szembesítem. Majd meglátjuk, képes-e azt mondani, hogy nem ő volt. Nyugodj meg, Sagrario. Az a gyilkos többé már nem fog gyilkolni. Nem érdekel, hogy milyen kapcsolatban áll velünk, az sem, hogy hogy hívják. Én le fogom leplezni, akárki is az. Most igen, Szent Antal, most már kivehetlek a vízből. Jaj, megyek. Cordelia, oltsd le a villanyt. Nem hiszem, hogy Altagracia volt az. Eltűnt, a rendőrség is keresi, tehát nem tartom valószínűnek, hogy csak úgy fel alá járkálna. Ezzel teljes mértékben egyetértek. Ami történt, az nagyon súlyos, de kétlem, hogy meg akarták ölni. Csak rá akartak ijeszteni, vagy üzenni akartak az örökösöknek, hogy gondolkozzanak el a helyzetükön. Igen, de ilyet akkor sem tehet. Csak is olyan személy lehetett, aki itt van. Itt van ebben a házban. Mi történt? Már éppen indultunk hazafele, de kiabálást hallottunk, és idejöttünk. Talán későn érkeztünk? Ne mondjatok semmit. Júdás asszonya megint meglátogatott minket. Így van. Az a bűnöző meg akarta ölni Sagrariót. Papír tömött a számba. Tényleg, Sagrario? Én vettem ki, eldobtam valahová. Igen, én felvettem, de nem tudom, hova Jó, tettem. de hát hol van az a papír? Keressétek meg! Itt van! Add ide. Összegyűrődött. Ez egy üzenet. Az örökség csak az enyém. Júdás asszonya. Hacerme daño, me huele soledad, amor, a días grises por llegar, a noches sin poder dormir, a no saber vivir sin ti jamás. Te juro que me huele soledad. Y me enfermo de pensar ¿a dónde se andarás? Si te divertirás sin mí, no quiero imaginar. Me muero por saber si al menos una vez habrás pensado en mí, tal vez.